Sziasztok! Üdvözöllek benneteket, én Szilvi vagyok, és nagy örömmel köszöntelek a videósorozatom első részében. Az általam választott téma: otthoni körülmények között egyszerűen és finoman hogyan készíthetünk hosszan eltartható ételeket, vagyis saját konzerveket. Ebben az első videóban még igazi képanyag nem kerül rögzítésre, ennek az az oka, hogy a téma eléggé összetett, sokrétű, és muszáj volt egy jegyzetet készítenem magamnak, amit most felhasználok, különben hajlamos lennék elkalandozni, és a végén egészen máshova lyukadnék ki, mint ahova szeretném, úgyhogy remélem ezt nem bánjátok. Talán a konzerv szó hallatán nektek is a bolti készételkonzervek jutnak az eszetekbe, amik valljuk be általában alul maradnak az ízélmény terén, és ráadásul tele vannak olyan összetevőkkel, amiknek semmi keresnivalójuk a tányérodban. De van egy jó hírem, bárki könnyedén elkészített otthon saját leves, pörkölt, vagy sok egyéb másfajta ételkonzervet, amik hónapokig eltarthatóak a kamrapolcon anélkül, hogy minőségükből bármit is veszítenének. Milyen fantasztikus, amikor a kamrapolcokon sorakoznak ezek a házilag készült finomságok, melyeknek az íze messze túlszárnyalja a bolti alternatívákat. Jól hangzik, ugye? Nos, azt szeretném elmondani, hogy én sem vagyok profi ezen a téren, inkább tanulófázisban vagyok. Körülbelül bő egy évvel ezelőtt találkoztam először a házi konzerválás világával, talán egy Facebook csoportban bukkantam rá, már nem is emlékszem pontosan. Köszönhetően ennek a felfedezésnek csatlakoztam a Konzerválj biztonságosan velünk nevű Facebook csoporthoz. Őszintén ajánlom őket, mert rengeteget lehet tőlük tanulni, és mindig szívesen válaszolnak a felmerülő kérdésekre. A csoport tagjai magas nyomású edényt, úgynevezett kenert használnak a konzerváláshoz, ami a legbiztonságosabb módszernek számít. Az ottani tudással való ismerkedés során rájöttem, hogy magyar nyelven nem találok máshol hasznos információkat ebben a témában, ezen a csoporton kívül. Ezért kezdtem el külföldi oldalakat böngészni, először angolul, majd német oldalon is ráleltem két kiváló videócsatornára. Mindkét csatorna egy-egy tapasztalt hölgyé, akik példaképeim lettek, és nagy részben az ő videóikból szerzett tudásnak köszönhetően, más részben pedig a beszerzett könyvekből, amit láthattok, származó információk alapján, bővítettem az ismereteimet a konzerválás területén. Olyan magyar YouTube videók találhatók a neten, ahol a hús befőttes üvegben való tartósításának egy egyszerű módszerét mutatják be. Viszont több ilyen videót is megnéztem, mégsem találtam információt arról, milyen veszélyeket rejt magában ez a módszer, és mire kell különösen figyelni. Ekkor vetődött fel az ötlet bennem, hogy hasznos lehet erről videót készíteni. Miért is? Milyen előnye van a házi konzerveknek? Abban talán mindannyian egyetértünk, hogy a frissen készült házi ételnek párja nincsen. Viszont jó pár olyan szituáció, élethelyzet adódik, amikor igenis nagyon jól jön, ha egyszerűen a polcról leemelve, csak annyi időt rászánva, míg felmelegítjük, szinte azonnal meleg házi ételt tálalhatunk fel. Ilyen például, ha időhiányban szenvedünk, és nincs időnk rendszeresen főzni, viszont előnyben részesítjük a házit a bolti készételeknél. Ha spórolni akarunk időt, pénzt, energiát. Hisz rengeteg időt spórolunk meg akkor, ha egyszerre nagy adagot főzünk, azt a megfelelő adagokban elkonzerváljuk, és legközelebb csak melegítenünk kell. Pénzt spórolhatunk, ha akkor szerezzük be nagyobb mennyiségben az alapanyagokat, amikor olcsóbb a szokásosnál. És a házi koszt mindig olcsóbb és egészségesebb is a boltinál, ezt ne feledjük. Egészségesebb, mert nem tartalmaz semmiféle tartósítószert és egyéb mesterséges, oda nem illő összetevőket. Energiát spórolunk egyrészt a főzéskor, másrészt a tárolás során. Hisz valószínű felvetődött ez a gondolat, de ott a fagyasztó, abban nem romlanak meg az ételek. Igen ám, de működése energiát igényel, a kamrapolcon tárolásnak nincs költsége. A konzervált étel alapesetben tovább eláll minőségromlás nélkül, mint a fagyasztott. Nem fenyeget az a veszély, hogy mi van áramkimaradás esetén, és a befőttes üvegből jóval gyorsabban kerül meleg étel az asztalra, mint a fagyasztóból. Egy másik érv lehet, ha az egyetemi kollégista gyermekekre, kamionos férjekre gondolunk, akik örülnének neki, ha magukkal vihetnék a főztünket, nem kellene a főzéssel bajlódniuk hétköznap, vagy ha kis egy vagy két személyes háztartást vezetünk, és nem tudunk kis adagokat főzni. Ha előre tudjuk például, hogy kórházba megyünk,
Napokig nem leszünk otthon, vagy ha hazamegyünk, hetekig lábadozunk. Milyen jó lenne, ha csak leemelnénk a polcról az előre elkészített finomságokból az épp kedvünkre valót, és nyugodtan pihenhetnénk a lábadozási idő alatt. Hány olyan család van, ahol az idős szülő egyedül külön él, elköltözni nem akar, gyermeke rendszeresen látogatja és főz is neki. Mennyivel egyszerűbb lenne így ellátni őt is. De nagyon hasznosak lehetnek ezek a konzervek egy kirándulós, piknikezős hétvégén, vagy egy alacsonyabb költségvetésű apartmanos nyaralás alkalmával. Mennyire jobb, ha anyukának a nyaralás alatt nem veszel órákat az idejéből a napi főzés. Ugye mennyi jó érv, és még lehetne sorolni jó párat. Én személyesen 3 különböző konzerválási módszert alkalmazok, melyekről később részletesebben is beszélni fogok. Előrevetítve annyit elárulok, hogy vannak úgynevezett félkonzervek, amik 4-6 hétig tarthatóak el, kizárólag hűtőben. Ez az én személyes kedvencem, mert ezzel a módszerrel lehet a legtöbb fajta ételt eltenni. Igaz, rövidebb időre, de még így is jóval meghosszabbítva a normál eltarthatósági időt. Emellett alkalmazok befőzőautomatás konzerválást, valamint magas nyomású edényben történő konzerválást is. Utóbbi 2 módszerrel tartósított ételek hűtés nélkül is hónapokig eltarthatóak, hűvös helyen, például a kamrapolcon. A későbbi videókban tervezek még beszélni a szükséges eszközökről, melyekre feltétlenül szükség van a javasolt kellékekről, és arról is, mik azok, amik nélkül is lehet működni. Azonban az első és legfontosabb téma, amit érinteni fogok, milyen veszélyeket rejt magában az ételek tartósítása, azon túl, hogy függőséget okozhat, mire kell odafigyelni, és mik a legfontosabb alapszabályok, amiket mindenképp be kell tartani. Szóval, akit érdekel ez a téma, mindenképpen nézze meg a következő videómat is. Sziasztok!